Sziasztok! Ebben a mai videóban be fogjuk fejezni a sorozatunkat, vagyis a tippást. Úgyhogy ez az epizód másfél órás lesz. Excellent. Ez jó. 6, 5. Ó, oké. Ez jó. Még egy. Jó lenne, ha a tippel kapnék. Laz, oké. 3, 2, 1, 0, oké. 3, 6, oké. Még 3. Egyébként, ha észrevettétek, akkor csak szeretném mondani, hogy Sirius megvan. Meg lett Sirius. De, vagy, ó. Oké, nem akartam. Oké. Itt van az új karakter is. Ez az a Nori, egy kis de nem is érdekel jelenleg, mert valamit nagyon utálom. Fú, és hát ez a videó jó hosszú lesz. Mert ugye megígértem, hogy ebben a videóban meg fogjuk szerezni az 1000 kupás tippre, minden skint és nagyjából mindent. Tehát akkor most azzal kezdjük ezt az epizódot, hogy maxoljuk. Oké, ezt megveszünk, és van egy hypercharge-unk is, ami nagyon jó. 3 skin van hátra. Ebből ezt a mitiket és ezt a tippolyakit szerintem nem fogjuk megvenni. Mivel az új, és hát nem tudtam erre felkészülni. Úgyhogy az nem tudom, hogy mikor lesz. Na de viszont szerencsére tropilás van, tropilás weekend. Úgyhogy most aktiváljuk, és megyünk is az első meccsünkre. Ez az első szakasz. Az első az 5 szakaszból. Fú. Ó, ez egy tanulva. Ez jó király. Ebben az epizódban tényleg el kell búcsúznunk költőktől. Mert én utána tikkel biztos, hogy nem fogok foglalkozni. Úgy nagyon utáltam. Ez az epizód a utolsó. Szakasz meg, segítség! Még csak azért is segítettek. Oké, megnyertük ezt a kört. És a jelenleg legtöbb hátul rendelkező játékos vagy karakter. Csak nehogy meghallj Leon, akkor kezdhetik előről. És hát legalábbis megy egy utolsó kör, egy utolsó mindent eldöntő kör. De Leon nem annyira béna. Vagy hát legalábbis szerintem. Where's my head? Én arra gondoltam, hogy ebben az epizód, vagy ebben a fázisban felvisszük 900 kupára tikket. Utána a második szakaszban meg felvisszük 1000 kupára. A harmadik fázisban. Ne. Oké, mindegy, beáldoztam magam. Na, a harmadik fázis szakaszban meg hát arra gondoltam, hogy esetleg elkezdhetnénk megszerezni a skineket tikkre.
Egyébként, ha szeretnétek tudni, hogy mikor lesz a Serious Pass-nak a legelső része, akkor csak szóljatok, vagy írjatok kommentben. Jaj. Megint azt gondoltam nálam a játék, hogy magát irányítja. Oké, mínusz egy díját. Karakter, az jó király. Ne! És tőlünk egy mínusz egy disztánova. Csak nehogy meghalj! De nem hal meg. Mivel tudom, hogy ő egy király. Oké. A negyedik szakaszban meg ugye tovább gyűjtjük a cuccokat, és az utolsóban meg hát még megint egy-két meccset, és végül elbúcsúzunk a sorozattól végre. El sem tudjátok képzelni, hogy ez nekem mennyire nehéz, hogy hát vége. Hogy például mennyire nehéz volt felvenni egy bizonyos részét, mint például a 6. részét. Csak ezt ne. Oké, de ezt megnyertük. Oké, the G to the G. Megnyertük. Easy. Oké. Most mi van? Ja, azt hittem, hogy az egyik teammate inkább kilépett. Sirius! Itt van mellettem az a karakter, akit hát fel fogok passolni ezek után a következő ilyen sorozatban. A következő sorozatban. Ne, csak ezt ne. Csak a medúzáknak. Oké. Inkább végén nagyobb, oké, itt biztonságban vagyok. Oké. 80 HP-val. Easy. Ez az G2G. Oké. Ajaj, valaki néz. Az már most nem jó. Vagy az egyik barátom, vagy valaki ott van. Vagyis Egdál, ahogy a negyedik, vagyis ahogy a nem tudom, hanyadik epizódban hívtam. Egdál. 5. epizód, ha jól tudom. Nem akar elindulni. Oké, elindultam. Medúzát kell ölni. Oké. Medúzát öljük. Vagyis az emzőt. Nem áll. Magát irányítja a játék. De remélem ezzel nem kell megfoglalkoznunk ebben az epizódban. Meg nagyon a Serious sem. Ez az utolsó meccsünk ebben a szakaszban. Csak hát ez attól függ, hogy mennyire következő. Nem áll. Médium. Oké, mindegy. Ez is jó. Edgar. Vagyis Edgar. De jó. Legendary. De jó. Sam. De jó. 27. Epic karakter. Oké. Oké. Jaj, nem azt csinálok, hanem innen most egy nagyon kellene 2000 coin. Várjunk.
questet. Olyan, itt a quest. Itt a questet táblázat. És komoly. 500, 3000 bring. Oké, azt. Oké, és nagyon komolyos nem lesz. Oké. Akkor mehetünk. Ebben a szakaszban a legutolsó meccsünkre. És egyébként megpróbálom nem elfelejteni azt, hogy megpróbálom azt nem elfelejteni, hogy másfél órás lesz ez a videó. Biztos vagyok benne, hogy itt valaki van. Na, most már van egy Edgar. Csak építetne. Csak építne. Fú, hát őre is beszélünk, hogy mennyire utálom. Oké, de ezt megnyertük easyben. Nem tudok segíteni sem. Segíteni se tudok. Nem, megállítottam a telefon. Ma is a játék. Akkor Edgar itt van, és igen, Edgar. Nem, már megint megállítottam a játék. Nem mozdulj! Vagyunk a második szakaszában, bocsi, csak a volt 6. része és az eltűnt része jel még mindig a fejemben. De viszont ahogy látjátok, pár perccel később veszem fel a második szakasz, mert nagyon kell haladnom, mert holnap után rakom fel a videót, és eddig nagyon foglalkoztam vele, úgyhogy akkor most felvisszük 1000-re. Húztam. És utána végig szenvedésnek, majd utána megszólt veszteket csinálni, hogy ezen meglegyen a tisztet. Na, Ziggy már engem akar. Vagy minden kis, az itt a fő. Ne. De van szólítva. Ziggy! Hé! Te meg mit csinálsz itt, Ziggy? Ne, csak nem akarok. Na de jó. Oké. Már meghalt. Meghalt ez a Six-7 által. Aztán meghalt. Hogy látjuk ez? Ziggy meghalt. Meghalt Ziggy. A leges leggyengébb, az egyik leggyengébb. Azért nem annyira erős, mint olyan erősnek gondolnám. Oké. Bocsi. Fú, de utána nem mozog. Oké, ez az. Én, mint az egyik leggyengébb karakter, legyőzte a Rikót. Oké, mínusz egy Rikó, akkor köves valakit. Köves Ziggyt. Ott van Ziggy. Szinte biztos. Már látni lehet. De, ahogy láttam, megöltem. Ez az. Én vagyok a sztápolja. De jó. Ilyen szitkán van, hogy én vagyok az. Ó, csak én megyek egyedül. De jó. Jéj.
Oké. De jó. A legjobb randomokat kaptam. Jó, ez a Nori. Mondjuk ez itt biztos, hogy nem lehet az igazi. Na jó, nem kaptam olyan jókat. Nagyon rosszakat kaptam. Aha! Segítség. 1v3 lehetetlen. Nagyon nem, de nagyon nehéz. Leóna! Te valamit csinálj is! Nem áll. Oké, mindegy. Addig is pianak. Hogy eltalálta? Hogy kitalálta, hogy ott van? Oké. Nem mozdul. Most meg túlmegy. Most meg nem lő. Most meg nem. Én nem tudom, hogy mit csinálok. Lehet, hogy a legutolsó részben ki fogok rage-elni. És ebben a részben ki fogok rage-elni. Így a telefonom miatt, mert nagyon szar. Majd megvan 1 éve. Sőt, több mint 1 éve. Már majdnem 2. Ez az, már nagyon kevés kupa kell. Már nagyon kevés kell. Oké. Még 1-2 meccs. Isten, nagyon összekaptam. Cserébe nagyon erősöket kaptam. Ellenfelként. Mi volt? Jó, aludál. Mondtam. Ne, Nori. És ez a Nori. Tudja a franc, hogy hogyan kell eltenni. Hogy kell eltenni. Hogy eltaláltam, hogy ott a Lumi? Jó, hogy van Lumi is. Aha, nem tudjátok, úgyhogy bocsuk. Csak oké, megöltem. Meg kell ölni a Lumit. Ezzel 2 fal közé szorít. Oké, de legyőztem. Na, no, nem az. Engem akar tölni majd. Majd hát legalábbis majdnem megölt. Akkor ezek szerint Bolton nagyon-nagyon-nagyon erős. Ha mondjuk, ő csak erős lehet. Nagyon. Miért van ilyen pajzs körülöttem? Fúj! Nagyon utána. Oké, meghaltam. Csak hát ne halljanak meg a randomok. Oké, vigyük ezért is meghalnak. Tudjátok. De mi van velem? Én 2 betöltem meg, és a lehető leggyengébb karakterrel voltam egész végig. Hát erre a sorozat legelején, vagyis amikor elkészítettem az első részt, nem gondoltam, hogy ez lesz a vége, hogy ilyen nehéz lesz. Oké, de most egy picivel nyugisabb, mert 2 is van, most visszaadom, mert tudom. Csak az egyik full silver, a másik meg sima. Nem. Internet. Segítség, Edgar. Ez most meghal. Én esküszöm kirégyelek. Mert Edgar szinte lehetetlen meghalni. Na jó, azért nem lehetetlen, de nehéz meghalni. Oké, round one. Win. Gondoltam, hogy oda fog menni.
az Edgar. Legjobb teammate-eket kapta az Edgar. Oké. Ajaj. Már csak 10 kapok. És ez már 8 perc megy. Na de jó. Oké. Meg a quest. Jó kaptam. Listám. Nagyon bénát kaptam. Már megint medium. Hogy lehet kenni a bohalt szerencsés? Oké, nem baj. Oké. Összevetem. Egy is összevet. Ez. Oké. Mi nem megy le? Oké. Buenas noches. Oké. Most nagyon kell sietnünk. Ugye hogy az 1000 kupával, az 1000 kupa megszerzésével. De jó, a lehető legeslegesebbeket kaptam. Ott a volt. Szerintem sokkal jobban lehet, ha inkább PS-szel sokkal jobban lennék még már akkor is, ha utána piercinget. És PS. Oké, ezt megnyertük. Oké. Nem áll. Oké. Tényleg megnyertük, ez a lényeg. Yeah. Az utolsó előtt, itt vagyunk az utolsó előtti szakaszában a videónak, vagyis ebben a részében most tényleg el fogjuk érni az 1000 kupát, most egy-két meccs alatt, és utána meg átmegyünk a skinekre, és végül teljesen kimaxoljuk tikket. De mindezek előtt ugye felviszik 1000 kupára a tikket végre. Egy év után azért vége. Most mi van, nem tölt be? Ja, akkor betöltött, csak nem indult. Itt van Groovy, vagyis volt neve Grover.
Ó, köszi. Köszi, Glóbi. És Glóbert. Brokkot kell ölni. Mert gondolom jelenleg Brokk a legerősebb. Nagyon nem, mert ott van egy Colette is. Úgy dobálom Colette-et. Colette az egyik legrosszabb karakter az egész játékban szerintem. Én is olyan utálom. Ki se tudom állni. Egy V3. Lehetetlen. Oké. Gondoltam, vagy hát legalábbis próbáltam kicselezni őket, de nem sikerült. Brokkot kell megölni. Vagy Pipet. Oké. Nem áll. Oké, már csak egy Colette van az ellenféltől. Easy. Na jó, az előző kör azért nem volt könnyű. De mindegy. Oké. Ne, már kezdődik. Colette. Ne. Oké, vesztettünk, el kell ismernem persze, mert vesztettünk, ugye? Ja, várjunk, bocsi, ez a második szakasz folytatása. Mert ugye leállt a felvétel, de most szerencsére kivételesen elmentette, úgyhogy jó vagyunk. Úgyhogy erre nem kell jönnöm egy bejegyzést. Ne, csak segítség! Oké, köszi. Edgar kell. Edgar, ez az nyomfegyed. Edgar. Vagy Edgar. Oké. Egyébként mióta leállt a második szakasznak a felvétele, azóta hát csináltam egy kis tárhelyet, úgyhogy szerintem most egy ideig nem fog leállni. Oké, Piper volt az első, aki meghalt. Mi Daryl megölte? Pedig Daryl nem a legerős, pedig Daryl nem arról híres, hogy erős. Mert inkább arról, hogy sok HP-ja van. Ezt szerintem egy ilyen jó lett. Na jó. Hogy lehet ennyire béna? Hogy lehet ennyire béna? Hogy? Oké. De jöjjön megölve. Meg is ütve. Ki lett ütve. Hát csak egy Edgar van. Oké. Ez az! Én öltem meg Edgar. Jaj. Star player. Valaki mondja el nekem. Oké, utolsó meccs az 1000 kupa előtt. Szerintem. Nem lehetünk biztosan ezzel. Hát lehet, hogy most veszítünk. És utána is veszítünk. És lehet, hogy utána is. És a végén az egyik teammate kilép a meccsből. Oké. Itt van 20 box. Úristen! És csak 15 ticketünk van. Úristen! Azt mondom.
Oké, ezt egyszer kinyitottam. Ezt meg ugye megkaptam. 3 mythikus skinem van Worldban. Oké, egy rare, egy és 3 rare. Nem tudom, oké, mindegy. Oké. Na de akkor menjünk az utolsó meccsünkre. Így tikkel. Na jó, igen, ez az utolsó meccsünk. Tehát én utána tikkel biztos, hogy nem még semmilyen meccsre. Az egyszer biztos. Oké. Egy volt. De jó. Jó szépen, Rico. Jó, látszik azon a bolton, hogy nem valami profi. Vagy hogy nem valami király. Oké. Easy. GG. G to the G. Yes. Ja, és... Oh, meghalt. Meghalt az a Nui. Öt ki. De easy belehozzuk. Az 1000 kupát. Megvan. Meg lett. Régen legalább. Ja, nem megyünk 2-ben megszerzem tikkel az összes skint. Szó szerint az összes skint. Meg nagyobb pineket. A pineket is majd. Oké. De mivel most már tikket felpassoltuk 1000 kupára, ezért szerintem én most azt mondom, hogy akkor menjünk valaki mással, és csináljuk a questeket, hogy meg tudjuk venni tikre a True Gold skin. Oké, de kivel menjünk? Esetleg Edgarral? Nem. Megvan, hogy kivel fogjuk csinálni. Mr. P, vagy igen, Mr. P-vel fogjuk most megcsinálni a questeket, vagyis például ezt a mega questet, utána meg minden hátralevő questet megcsinálunk. De azért nem mindet, de csinálunk egy párat. De ahogy látjátok, én Mr. P-vel most játszok először, úgyhogy nem tudom még, hogy milyen vele játszani. Nem úgy, mint tikkel. Amikor tikkel elkezdtem játszani, akkor tudtam, hogy hogyan kell vele játszani. Mert akkor ugye rengeteg videót láttam. Oké. Oké. Jaj. Rossz pintől küldtem be. Aki igen halott, csak hülyéskedek. Egyébként Mr. P-től egész kellemes irányítani. Sőt, ahhoz képest, hogy először játszok vele, egész jó vagyok. Ups, már megint beküldtem. Megint beküldtem ezt a spint. Ott van! Jaj, már megint rossz spint küldtem be. Oké, még kell 20 kupa, hogy meglegyen a mega quest. Utána megyünk át a harmadikra, utána a 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10., blablabla. De mindegy. Azt szerettem volna mondani, hogy ez lesz az egyik leghosszabb szakasza a videónak. Bocsi, csak az egyik ilyen jó kis ébresztő muzsika megy a fejemben. Vagy hát jár a fejemben, mert ahogy látjátok, Isten, 14 órakor veszem fel a videót. Ups, nem gondoltam. Azt hittem, hogy hamarabb veszem fel ezt a videót és ezt a részét. Oké, GG.
Oké, még egy meccset megyünk Mr. P-vel. Oké. 5 meccset nyernem kell Mr. P-vel, akkor jó. Akkor jókodunk. Nagyon nem akarok elbúcsúzni a TikTok sorozattól. Nem akarok elbúcsúzni. Igaz, hogy most a tikket kell passolnom, vagy hogy legalábbis lehetne passolnom. De mivel őt már teljesen kimaxoltuk, vagy hát elértük vele a célt, ezért most már csak a skinek vannak hátra. Oké. Királyok vagyunk. Sőt, Mr. P egyébként jobb is lenne felpassolni ezzel a kupára. Oké, meghaltam. Már a harmadik meccsünkben Mr. P-vel meghaltam. Oké, megnyertük. G to the G. Oké, 2 questet megcsináltam. Most mindent is megteszek, hogy meglegyen a True Gold skin. Ha az nem lesz meg ebben hát legalábbis ebben az évadban, vagy évadszerűségben, akkor majd egy ilyen Season 2-ben megszerezzük. Hé, Jessica! Itt az Edbe. Vagy Edgar? Edgar a neve. Edgar a hivatalos neve. Edgarnak nevezték el. Mi engem követ? Gigi. Yeah. Ott van, ott a Jessie. Yes! Ez hanyadik meccs is volt? Ja, 4. Oké, igen. 5. jön. A végén elérjük a 10.000 kupát is. Ez visz. Ami hát azért egy kicsit jó, egy kicsit durva, meg hát jó is lenne. Jaj, mitát, csak mitát ne. Fú, de miért? Na, elszóltam magam, elkiabáltam magam. Ne, meghalok. Ott a Nita, azt a medvés anyukádat. Nem beszélek csúnyán. Úristen. Oké, meg azt hittem, hogy én öltem meg. De akkor megöltük. És még egyet megyek. Nem hiszem. Ja, mert talán 80 kupát kell összeszedni már megint. De nem baj az. Legalább addig is maradunk. Mr. P-vel is. De Mr. P-t nem fogjuk felpásolni ezzel kupára így videóban. Mert őtől lehet, hogy így videón kívül fogom pásolgatni meg minden. Úgyhogy a Mr. P egész jó pásolós videókra egész jó ötlet. Főleg akkor, ha nagyon jó játékos vagy. De én azt nem tudom mondani magamról, hogy ő profi játékos vagyok, mert én vagyok a legjobb, de azt hiszem tudom mondani magamról, hogy nem vagyok béni. Na jó, de részben állítatok magamról. Ott van! GG. Úgy az elején még nagyon gyorsan haladunk, nagyon gyorsak vagyunk. De a végén... már alig van quest.
amit így Mr. P-vel tudunk csinálni, vagy tudnánk csinálni. Oké. Ez a hang. Még továbbra is a kedvencem. Meg hát ráadásul a hangja miatt is nagyon szeretem Mr. P-t. Úgyhogy van egy kis esély, hogy majd őt is videózni fogom. Az ő passolását is. Nem már! Miért kellett, Byron? Ezt meg kellett elpusztítanod a gadgetet. Majdnem meghalt. Gyerünk, ki a gyorsabb? Én vagy ez? Ez a szörny. De biztos, hogy a szörnyetegen vagy. Nem tudom, hogy ezek mik, de nem is érdekelnek így jelenleg. És szívesen segítséget. Megint egy izé maradt, egy Rico, de azt is legyőzzük simában. Oké, még megyünk egy pályát. Én valamelyik sebeztem? Most így ebben a menetben? Mert ha nem, akkor... Ne! Max nem jön. Nem áll. Vagyis Max. Nem tudom. De a legrosszabb ellenfeleket kaptuk. Ez a Ludangelo, ez meg jó. Ne. Oké. GG. Fú, de béna. Skibidi. Ne, no way. Oké, megölt a Byron. Yeah. Oké. Persze így tikkel egyfolytában lefogyott a játék, meg minden. De persze a többi karakterrel nem fogy le a játék, meg nem irányítja magát a játék, persze. Lehet ilyenkor arra gondol a játék, hogy végül is Tick az egyik leggyengébb karakter. Hát, ha nagyon szereti a videós a kihívásokat, akkor meg... mi van? Ja, az még mindig ott van. Én nem hiszem el. Oké, izét kell ölni, Pennyt. Milyen neve? Igen, Penny a neve. Igen, ha jól tudom, nem ez volt a neve. Gondolom mindenkinek változik a neve egy idő után. Jó, azért nekem nem. Nekem most egy ideig nem fog változni a nevem. Így a YouTube csatornán. Vagy hát YouTube-on nem fog változni még a nevem. Fúj, na jó, fú. Én ezt... Oké. Megnyertük. Ja, hogy 24 embert kell legyőzni. Ó, de jó. Ez jó lenne, inkább egy ilyen 1000x XP-s questnek is. Annak is jó lenne. Dag, itt egy dag. 3-szor annyi presztízse van összesen, mint nekem. Úristen. Nekem ma lett meg a harmadik. Neki meg gondolom, köszi Byron. De meghalt. Meg is halt. Köszi, Dag. Köszi, Dag.
Oké, jön egy Edgar. Engem kiszemelt. Oké, most már nem engem akart, hanem ezt a Ludangelót akartad, de én megmentettem ezt a Ludangelót. Már megint meghalt a Byron. Fudvéna. Meghaltam. De megnyertük. Meghaltam, de megnyertük. Miért pont ő start vége? Ja, mert talán 4 ember tölt meg, egyszer sohalt meg. Oké. Én többet már nem megyek. Az egyszer biztos. Oké. És nem jött vissza a szerencsém. Nekem vissza sincs szerencsém. Oké, 4. Large. Ez az, ebből már végül kapok ilyet. De jó. Három. Medium. De jó, yeah. Nebből kaptam is. Azt de jó. Frank. Fú, de jó. Yeah. Oké, új megaquest. 300 000 kell fedeznem. Új is azért kapok. Oké, mindegy, bőbőbe. A gemes skineket tikre majd később fogom megszerezni. Majd egy ilyen Season 2-ben. De egyébként már nagyon beszélek elég a Season 2-ről, mert hát nagyon érdekel. Meg hát gondolom ti is szeretnétek egy Season 2-t tikkel. Na most meg így dobott be. 600 gemét! Nem normális a játék. Azt hittem, hogy valami új van, de... Oké, akkor nincs. Van egy így valami Edgar. Mondjuk Edgarral pont, hogy megvan az 1000 kupa. Úgyhogy valaki mást választok, aki A nagyon erős, B meg ugye erős. Fú, nekem nagyon tetszik Meeple ez a skin. Meeple Pass nem lesz, de majd a Serious Pass után, ha addigra meg lesz kezé, akkor meg a kezé Pass lesz. Vagy esetleg ez a új Pass. Vagy ha meg lesz Kit, akkor Kit Pass. Jaj, de jó. Isten, milyen vékony. Ja, tényleg, Meeple van is egy nagyon jó kis gadgetem. Gadget? Yeah. Ez az, yeah! Szívesen. Ezzel most szivatnom kellett valakit, bocsi. Oké. Egy ilyen kudosz. Ja, megvan a 9400 kupa. Majd lesz olyan Brawl Stars videó is, amiben felpásoljuk a fiókomat 1000 kupára. Oké, akkor most megy. De jó, egy Grey. De utálom. Szerintem nagyon gyenge Grey. Na jó, azért nem annyira gyenge. Mert egy 6-os vagy egy 7-es szintű Meeple-nél több HP-ja van, akkor meg... Nem tudom, hogy mit mondjak. Na, oda be most már nem tud menni. Piu! Ez a piu! Itt tovább is a kedvencem. Piu, piu! Jó. Ahogy látom, Grey, hát nem is annyira gyenge. Majdnem megölt. Ojjjjjjjjj.
Bang bang. G to the G. Yes sir. I am back. Csak kettőt ültem meg. Fú, ezt a megaquestet nem fogom tudni megcsinálni. Oké. Menjünk. Oké, mindegy. Mondjuk ezt a tikkolyakit nagyon szeretném, nagyon kellene szerintem. De mindegy. Megvan a 9400 kupa. Oké. Jó, hogy ki is írja, hogy ha például elértem valakivel az izét. Várjunk. Bármilyen epik. Pont nézje. Szerintem ezt nem kellett volna megvennem. Itt van a tikkajaki is. Itt van a sima tikkajaki. Ez egy legendary skin. Igen, legendary skin. Ez egy mythic skin, ez is egy mythic skin. De mondjuk ez a tech talán nagyon menő. Oké, akkor most egy kicsit rá része. Oké, itt vagyok. A Mega Questet átváltottam így Player 30 betölre, mert ez a deal, mit tudom én, 300 000 damage point, vagy mit tudom én, ez nálam nehéz. Nagyon nekem. Vagyis hát számomra nehéz. Várjunk csak. Tudok egy nagyon jó dolgot, ahol hát tudnék csinálni. Várjunk. Azt írtam, hogy 30 betölt kell mennem, vagyis akkor ezt kipróbáljuk. Egy picit játszunk. Ja, ez hanyadik is, ez a Dragon Claw második, ez is 2. Egyébként majd rankedezni is kéne. Mert ez a skin szerintem menő. Oké, nagyon. Nem ezt akartam. Oké. Visszatértünk. Hány skinje van egy Dragon Pinnacle-ra? Ja, ez a damage effect. Fú, azt de jó. Szerencsére ezek megvannak. Skin upgrade. Dragon Claw. 5-ös. 6-os. És a többi így érhetőek. Na, de menő. De ezeket majd szerintem úgy is megkapjuk. Oké. Tényleg próba van ilyen buffim. Tényleg egyébként, ha jól tudom, a tikk is van. De akkor ezek szerintem nincs. Mert itt nem látom. Úristen. Bling buffs only. De mik ezek a bling buffik? Ha valaki tudja, hogy mik ezek a bling buffik, akkor írja a kommentben. Mert én nem tudom, hogy ezek mit jelentenek. Ezek a bling buffik, de ezek a hyper buffik, star buffik és a gadget buffikat tudom. Ó, Edgar is van. Nem tudtam. Mi? Szerintem tudom, hogy ez hogy működik, ez az egész ilyen buffy beosztás. Ilyen triónként adja be. Trióknál. Például Brock, Abit és Rico egy trióba tartozik. Erről minden. Na de... Úristen. Na.
Akkor hol lesz még coin? Itt a 22-esnél. Jaj, oké. 22, ahogy látom 30-nál. 22, 30, 34, 36, 40, 44, 48, 52, 58, és ennyi. Ha szerencsénk van, akkor ebből a Legendary Starból kapunk valamit még. De menjünk vissza 20-asra vagy 21-esre. Ebbe a klubba, és én is itt vagyok bent. Így most már 3-an vagyunk, és akkor most akkor beszélgetünk. Nem új, hanem új vagyok. Én új vagyok. Egyébként emlékeztek arra, amikor még az első vagy a második részében a TikToknak elkezdtem beszélgetni magammal abban a Marci nevű csoportban. Emlékeztek? Oké. Magamat kiszívezem. A régi szép idők. Mondjuk úgy mondom, mintha 1000 éve lett volna, de pedig tudom, hogy nem volt 1000 éve. Én is örülök. Akkor most belépek a nagy fiókomra. Vagyis arra, ahol ugye megvan a 9432 kupa, meg tick ki van maxolva. Na, oké. Ez a kupomban. Remélem, de én akkor Oké. És tehát bocsi, az első vagy a második szakaszban nem volt igazam, mert mivel ez most már az utolsó előtti szakasza ennek a sorozatnak, vagy hát legalábbis ennek az évadnak, ezért ezért na, várjunk, mit is mondtam, mit kezdtem el mondani? Bocsi, nem emlékszem. Az én memóriám már nem a régi, bocsi. Na, várjunk, szerintem tudom. Ja, nem. Na, szóval akkor mit kezdtem el mondani? Mindegy. Ja, azt kezdtem el mondani, hogy ugye az első szakaszban nem volt igazam, mert akkor azt mondtam, hogy az első szakaszban ugye felvisszük ticket 900 kupára, másodikban 1000-re, harmadikban, negyedikben, és persze az ötödikben meg a skinekre gyűjtünk. Hát sajnos ez nem igaz, mert most a negyedikben már most beszélgetni fogok magammal, és hát tudom, ez unalmas egy rész lesz, tudom, bocsi. Vagy lehet, hogy valami értelmesebbet is fogok csinálni. És végül az utolsó szakaszában a videónak el fogok búcsúzni ettől az évadtól, mert lesz második évad. Csak szeretném mondani, hogy jövőre lesz, vagy 2027 környékén lesz a második évad. Úgyhogy még ne várjátok a második évadot. Na, akkor ott tartottunk, hogy ugye beírtam a csoportomba, hogy én ugye új vagyok, meg hogy a saját csatornámat nézem, ugye, meg minden. És akkor most ott folytatjuk, hogy akkor Vice President leszek, szerencsére. Sőt, mert az is akarok lenni. Oké. Promótorom. Ja, tényleg, senior
senior, akkor a barátok lesznek barátok lesznek, hogy hívják, akkor seniorok. De ha jól emlékszem, akkor eddig nem volt ilyen rang, hogy senior, hanem valami más volt. Oké, beírtam, és akkor most magamat is promótolom, már megint persze. Oké, profilja, elnézem, a 2024-es akont. Itt mi nem tudom izélni. Pedig én vagyok a president. Pedig én vagyok a presidentje a klubnak. Hogy itt kell? Jaj, hogy persze itt kell. Hát... Én el fogom felejteni néha a dolgokat, bocsi. Úgyhogy... na. Barát... Hol az egyenlőség? Jaj, itt van. Barát egyenlő... Senior... Oké, itt vagyok, csak ismerősök jöttek. Szóval akkor barát senior néző vice president barát plusz néző egyenlő, ugye, vice president. Hozzunk el ettől a sorozattól, vagy hát ettől az évattól, de akkor